Jelen esetben ugye a vetőmagon, illetve a búzaszemen, hát igazság szerint 3 kórokozót lehet vizsgálni. A fuzáriózis, aminek az megnyilvánulás formája többféle lehet. Ugye mondják, hogy elrózsaszínesedik, nem mindig igaz. Ritkán termel festékanyagot a fuzárium. Általában olyankor, ha nagyon jól érzi magát, de ez se feltétlenül igaz. A fuzáriumok esetében a toxin és a festékanyag, az aurofuzarin termelődés az adott izolátumra jellemző tulajdonság, és gyakran egy szemen is több izolátum keveréke fordul elő, tehát teljesen véletlennek a műve, hogy most elszíneződés van-e vagy sem. Tehát ez a rózsaszín elszíneződés, mert úgymond klasszikus, mindenki erre gondol, ez meglehetősen ritka. És nagyon gyakori viszont az, hogy kifehéredik a szem. Hogy egyszerűen olyan se színű lesz, nem hozza a fajtára jellemző színt, de olyan is lehetséges, picivel barnább lesz. Tehát egy halvány, sárgás színű búzánál, ha barnásabb elszíneződést észlelünk, az bizony lehet a fuzáriózisnak a tünete is. Nyilván vannak más kórokozók és kártevő tünetek is, amik összekeverhetők vele, például ne keverjük össze a poloskaszúrt szemmel. Az majd teljesen más jellegű tünet, aki nem kellően felkészült, összekeverheti. Nem szabad belevenni, mert falsárvényeket kapunk. A fuzáriózis mellett ilyenkor még a kőűszögöknek a jelenlétét vizsgáljuk. Ez nagyon fontos, mert amíg a konvencionális termesztésben a kötelező fungicides csávázással gyakorlatilag ez a kórokozó csoport szinte megszűnt létezni, addig a mi esetünkben ez fontos, és nem igazán könnyen leküzdhető betegség. Ugyanakkor például, hogy ecetes csávázással már nagyapáink is leírták régi szakkönyvekben, nagyon jó hatékonysággal rendelkezik a kőűszögök ellen. Amit mással nem tudunk megoldani, azt egy sima ecetes csávázással ki lehet küszöbölni. És nyilván a kőűszögnél, ami nagyon fontos még, a higiénia. Tehát ne keverjük össze-vissza a magokat, ha egyszer arattunk valahol, tisztítsuk ki a kombányt, tisztítsunk ki mindent, még akkor is, ha nem volt üszögös, mert lehet olyan pici a fertőzés, hogy gyakorlatilag észlelési szint környékén található. Az üszöggombák azok nagyon ravaszak. Elfertőzik, beszennyezik szépen a különböző gépeket, eszközöket, és rákezek a tételnek a gabonaszemeire rámegy a spóra, és az onnantól kezdve már is fertőzött lesz. De gondos odafigyeléssel, és tényleg ilyen egyszerű megoldások, mint ecetes csávázás, a kőűszög is megfogható. És amivel azért szoktunk találkozni meglehetősen ritkán, a szeptóriás fejvábarnulás. Ugye a szeptóriák nektrotrof kórokozók, a nálunk élő 2 faj közül a Septoria triticum messze gyakoribb, a Septoria nodorum, vagy jelen neve most már Stagnospora nodorum, a szeptóriás fejvábarnulás kórokozója, ritkább. Mind a 2 faj nedvességkedvelő, mondhatnám azt is szélsőségesen nedvességkedvelő, és hát sajnos az idei, sajnos mondom én, mint növénykortanos, az idei tavaszi aszály nagyon megritkította ezt a kórokozót. Kevés van belőle, gyakorlatilag 1-2 folttal, ha találkozunk, idei évben ez a kórokozó messze nem mérvadó, eleve ritkán szokott olyan mértékben fölvonulni, hogy problémát okozzon. Betakarítás szempontjából az a legfontosabb, hogy amint elérte a búza azt a technológiai érettségi szintet, amikor már be lehet takarítani, szedjük be a termőföldről, mert mindenképpen problémák lesznek, ha kint marad. Ha egyszer-kétszer megázik, már is egy csomó minőségi paraméterében veszíteni fog, és ha már csak az a probléma merül fel, hogy olcsóbban tudja lenni a termelő, mert elment az esésszám, elment csak mind olyan érték negatív irányba, ami a vevőt kedvezőtlenül befolyásolja, ha nem tudja eladni, vagy olcsóbban kénytelen értékesíteni az árut, ez már zsebre menő dolog, és lehetséges, hogy csak azon múlt, hogy egyszer kapott egy jókora esőt, mert nem takarítottuk be időben. Nagyon sok esetben az értékesítésnek a gátját szabhatja, hogy rossz a búza, nem jó a minősége, és hát bizonyos vevők nem veszik meg. Hát amint lehet, takarítsuk be. A magtárban sokkal jobb helyen van, visszatérve a fuzáriózisra, én ugye a növénykortanos szemüvegen keresztül nézem a világot, a búza a raktárban már a fuzárium szempontjából teljesen jó helyen van, ott egyedül egyetlen faj, a fuzárium poé tud terjedni,
Az is csak rettenetes raktározási körülmények között, amikor vizes minden, nedves párás, de alapvetően Fusarium poé Magyarországon nem a leggyakoribb kórokozó. Általában nem járványos években szokott némi, felfutást tapasztalni, de ilyen évjáratban, mint a 2019-es, döntően a Fusarium graminearum messze a domináns Magyarországon, amely sajnos hívhet toxintermelő, és hát mellette a Fusarium poé labdába se tud rúgni. Tehát minél takarítsuk be a búzát, amint lehet, mert kint onnantól kezdve csak potenciális veszélyeknek van kitéve, amelyek közül bármelyik bejön, rongálja a minőséget, és lehetetleníti, vagy pedig csökkentett áron teszi csak lehetővé a termény értékesítését. Általában a korábbi betakarításnál nem szokott túl nagy probléma lenni, a magas víztartalmat szárítással, nyilván ez pénzbe kerül, lehet csökkenteni. És nyilván kíméletes szárítással, durva szárítással megint a minőségi paramétereket fogja teljesen elvinni, tehát gyakorlatilag az adott fajtára abszolút nem jellemző értékeket fogunk tapasztalni. A kényszer betakarítás, akár idő előtte, még mindig sokkal jobb, mint esetleg kint hagyni, ahol megázik, megdől, telemegy olyan szaprofák kórokozókkal is, amelyek szinte mindenütt ott van, de ha túl sok van, akkor azért már gond van belőlük, és például ezek a szaprofák kórokozók is időnként azért termelnek egy-két toxint, és nem biztos, hogy ez annyira kell a kenyérgabonába. Tárolásnál mindenképpen a legfontosabb az, hogy tiszta raktárba kerüljön be, és lehetőleg minél tisztább állapotban. Azt jelenti, hogy a raktár az raktár, és nincs benne semmi oda nem való dolog. Még a Jani bácsi malacainak 2 éve félretett termény, ami valószínűleg hemzseg a károsítóktól, és alig várják, hogy kiszabaduljanak. A raktár az kizárólag a raktározott termények befogadására szolgál, illetve azon gépek, berendezések tárolására, amik a raktározást elősegítik, vagy ahhoz használják. Nem garázs, nem pajta, a raktár az legyen raktár, és amint kialakul egy normális, rendes raktári higiénia, onnantól kezdve, ha tiszta, szennyeződésmentes, nem magas víztartalmú terményt tárolunk be, jó eséllyel lehet, hogy nem is lesz gondunk raktári károsítókkal, kórokozókkal. És nagyon sokszor az a helyzet áll elő például, hogy a raktárban még úgy, ahogy rend van, tisztaság. Kint meg ordinári állapotok, több éve a raktárból kizúdult termény ott rohad a fal túloldalán, gaztenger, rettenetes állapotok uralkodnak néhol hazai raktározási berkekben, amiket igencsak jó lenne változtatni. Egy ilyen ökológiai körülmények között megtermelt gabonát, ha beteszünk a raktárba, akkor nagyon kevés lehetőségünk van arra, hogy valamit tegyünk a károsítók ellen. Sok pici odafigyeléssel, tehát sok ilyen apró részletre való odafigyeléssel könnyen megelőzhetők a problémák, és a megelőzés mindig sokkal olcsóbb, mint amikor már tényleg be kell avatkozni, rettenetesen drága készítményekkel, áttárolással, egyebekkel. A raktározás egy külön szakma, és tényleg egy jó raktáros nagyon megéri a pénzét. Aki tudja, hogy mit csinál a terménnyel, és mi az, amire azt mondja, hogy én ezt nem engedném a raktáramba.